És hát itt is vagyunk, eltelt 5 másodperc. At Formigny, the roar of cannon fire sounded the death knell for England's ambitions in France. King Charles and the Ja, ugye ez még az Bureau előzőhöz did not tartozik. let up on the Megint nem offensive, kellett volna látni. and in 1453, the English retreated across the Channel. France was finally at peace. Milyen szép épület ez is. More than 100 years had passed since the first English chevauchés had scorched the land. The iconic French knights who fought in those early days would not have recognized their own military a century later. The English longbow, once the scourge of France, was no match for French artillery in the last years of the war. And by 1453, France's border looked very different, growing to encompass territories once claimed by England and their allies. After enduring a century of conflict, France emerged as a transformed nation. The country and its people had persevered and unified into a kingdom that could defend itself. Against all odds, France had won the 100 Years' War. Köszönjük szépen, királyok vagyunk. Jók voltunk, baby. Ezek az animációk nagyon jók, a videók, ezek profik, nagyon profik. Ja, hát azt ott kellett volna hagyni amúgy, ezt még rá kellett volna nyomni a videó, előző videó. Na mindegy, jó, hát kinyírtuk mindegyiket. Ezt megcsináltam tegnap. Jó, Mongol baby. Nagyon remélem nem lesz csalódás. Kecire remélem. Erről. Már maga a hang. Erről van szó. Jó. Nézzük. From the vast reaches of the Mongolian steppe, an army of over 100,000 men swept aside all resistance, claiming territories that spanned continents. Their leader Genghis Khan proclaimed his life's ambition was to unite the world under one empire. Having conquered the east, the Mongols turned their attention to the west, where they would come face to face with some of the greatest armies of medieval Europe. Would Genghis Khan's legendary warriors finally Hát igen, meet kemények their voltak. match? Megjelent 200 000 lovas. Hát By igen. 1221, the Mongols had taken cities throughout Asia, generating vast amounts of tribute from those they conquered. The West, however, was still an untapped resource. Genghis Khan sent his trusted generals, Jebei and Subutai, to attack Europe. With an army of 20,000, Jebei and Subutai took the West by surprise, raiding cities and destroying armies. Within 2 years, they had the prosperous Rus territories in their sights. But in their way was a Rus army of over 40,000 men. 40 000 ember, de ez még nem is sok. Jebei and Subutai turned and started to head back east. The Rus sensed an easy victory and set off in pursuit of their retreating enemies. For 8 days, the fast-moving Mongols stayed just out of reach.
Then, Jebe and Subutai set their trap. They lured the Rus across the Kalka River and turned to fight. The Rus had fallen for one of the Mongols' most effective tactics, the feigned retreat. The stage was set for the Mongol army to test themselves against Europe's finest. Hát igen, mikor elkezdett dobogni a föld, ott biztos, hogy volt kaki a gatyeszba. Akkor jöttek ilyen 50 000-en, meg 100 000-en, és itt ők nem kegyelmeztek, ők mindent, mindenhogy loptak, mindent vittek, ami kellett. Nem lehetett piti. Az biztos, bazd meg. Hát kíváncsi leszek. Remélem nem lesz csalódás. Tényleg kurvára remélem. Nagyon remélem nem lesz csalódás, bazd meg. Az nehéz lesz, mert nincs fal. Mongolok nem tudnak falat építeni. Se fából, se kőből. Jaja. The Mongols charged across the European plains, with the fatigued Rus army in close pursuit. Azok nagyon jók, azok a nyilasok, geci. The Rus had fallen for the Mongol tactic of the feigned retreat, and unknowingly followed them into peril. Mi van? És mit kell csinálni? The Mongol general sprung his trap on the enemy scouts. Két oldalról, meg ugyebár menekülést álcázva, ezt csinálták a magyarok is. Itt, hogyha menekülnének, aztán kapták a nyilat. Aha. Here, he would stage a full-scale ambush on the vast Rus army. Jó, ezekkel jól vagyok, tudok velük harcolni, nagyon 200 órán benne van. Azt meghalnék az első küldetés, meg ez ilyen ciki lenne. Oh, hello! Na mi a vér van? Mi a faszomat kell csinálni? Jó, Hát ez akkor is a Ctrl 1 lesz. A nehéz páncélosok. Nehéz, ez lesz a Ctrl 1. A faszomat, nem. Fordítva, bocsánat. Az íjászok ezek. Ctrl 1, nem. Ez a Ctrl 1. Ez ők volt a Ctrl 2. Igen, ezt mindig is így csináltam. Ctrl 0. Jó. Be kell menni? Igen. For Subutai's strategy to be effective, he needed to spring his trap before the Rus recovered from their long pursuit. De már megint erdőkbe rohangálunk, geci. Semmi nélkül. He sent his most fearsome Mangadai horse archers to draw the Rus quickly towards the ambush site. These highly skilled warriors could fire their bows rapidly while riding at speed. Igen, tudom. Speed. Kurvára vágom. Ezt mondjuk, ezt nem tudom mi a faszom. Majd megnyomom, nem? Na mi, jönnek a kis buzerások? Nekem kell mennem. Ha, simák. Sima dárdás buzik. Mi a kurva anyád van? Mi a fasz van? Mi a faszom van már, mire kell nyomni? Nézd meg, geci. Felédegesít. Mi a fasz van? Itt a csillag. Aha. Ezek gondolom jönnek majd folyamat, nem? Szépen meg kell kúrni őket. Tehát ezeket a dárdásokat leszedem az íjászokon, mint a szart.
Felidegesít. Figyeljétek meg, fel fog idegesíteni. Ja, gecire nyomjak. Hagyjál már, bazd meg. Nézd meg. Hú, szétbasz az ideg. Na mi a fasz van? Ide is el tudunk bújni, oda is el tudunk bújni. Nézd meg, felidegesít. Felidegesít, geci. Hát gondolom, akkor most ezek nem mennek, nem? Mozgolódtak egy picit, jó. Jó, hát akkor megyünk. Ez a nulla az íjász, ez a nehéz, és ez a lightos, jó. Jó, hát oda megyünk és menekülünk, ennyit kell csinálni. Bevárunk mindenkit, jó? Ennyi a taktika. The Mongol provocation was effective, and the Rus hastily pursued. Hát arról nem volt szó, hogy mindenki jön. Ne menjetek bele! Kurva anyátok fasza! Ne vigyék vagytok, bazd meg. With the enemy surrounded, Subutai's battle-ready warriors descended from all sides. Jó, elbasszam, jó, eltudtam. Azért ez nagyon sok, gyerekek. Azért ez nagyon sok. Na már! Elbasztam. Nagyon elkúrtam. The Mongol ambush was devastating, and Rus numbers were reduced to a few Hát desperate ezt lehetett volna stragglers. jobban is, elbasztam Seeing sajnos. the fate of their comrades, the last Rus encircled themselves in a makeshift fort of baggage carts. Szétba felidegesít. Szóval elkúrtunk, gyerekek. Fú, ezt elbasztam sajnos. Bonosz cseppe meppe. Jó, hát gondolom kis maradék valami, nem? Kis maradék csapat, nem? Csak eleget leszünk rá. Remélem, basz meg. Kurva jó, mikor csinálok 200 ilyen lovast. Ráközelítek és úgy küldöm őket. Kurva kemény. Na, mi a fasz van tornivál? Bemegyünk sütyiba, megnézzük, megkóstoljuk őket. Ezek már az íjászok. Erre, le! Ráadásokat kéne kicsit megbaszarintani.
Miért ezt is lehetett volna jobban? Picikét jobban lehetett volna még. Hát így is meg vagyunk. Jó, hát itt most a taktikát mutatta be, amit elbasszom. Jó, hogy mondtam, hogy 200 óra van a mongolokban. Ja, elkurtuk. Hát igen, ez ilyen. Spurred on by the crushing victory at the Kalka River, the Mongols advanced ever further into the heartland of the Rus. Jó, király. Oké. Ez a lényeg, hogy... Jó. Ez a lényeg. Oké, következő videóban Talika